Köszönjük, a póló! Baszom beléd! Doki! Csúnya! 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 Mosolyog már! Dávid! Dávid! Integes! Integes, Roli! Jó, van, téged nem vesznek. Hogy már faszomba. Téged nem veszlek. Fejre, lófa! Fejre! Gyere! Mi van? Diklabda. Kikerüli. Köszönjük, Dávid. Tessék? Feltegyem? Oké. Kéne kommentár is. Na, figyelj, én a kommentára kapuk. Nézd meg. Megy a labda. Gurul. Csabika. Csúnya. Csabika. Csabika. Már nem Csabika. Oli. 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 Fekete párduc. Mekkora helyzet! És? Kihagyja. Mekkora gól! Nem raktam, nem akkor rég bent volt. Lerakta a kezét, az mit jelent, Bence? Azt, hogy nem ér. Akkor nem ér! Mekkora akció! Ott viszi Doki. Viszi a csúnya. Ja, vagy Előbb a Csúnya. Tamáska. Ó, Na, de... de nem ér! Kihagyja. De nem ér! Mekkora helyzet! De nem ér! Közelebb kéne menni. Közelítsünk, zoomolunk! Természetes. Ó, Roli. Roli, izzad, mint a... Báda. Ja. Na. Ó, most megyek én rá, összetől ezt a köcsöt. Adja a szabadba! Mi van, fájt? Nem. Ez szabályos szerelés volt, bazd meg. Doki, Csabi, Oli! Csabi, Lükő! Patrik! Mellé! Hát így jó, azt mondják, hogy nagyon jó! De hát, Bentén úgy felfoglalkozni, nem hiszed el. Doki, ez egy 942-t nyerte! Mekkora volt, mint a Csaba? Doki, Oli! Lükő! Kihagyta! Mekkora gól! De mondja! Hát azért magadot is vagy már bele. Jó van. Te ne rugdossál! Még egyszer belém rúgsz, úgy felrúgsz. Na, nézd. Na. Csúnya! Csúnya, bazd meg! Ó, hát öcsém. Az már csúnya! Közelít, zoomol! Zoom, természetes. Natura, zoom! Natura. Vici! Várjál! Most rá! Tomi! Dávid! Karateki! Aranyfaszó, gyerekről! Vigyázz! Nem borítalak, de 2 méterre borítalak. Nem érjük hozzá! Zoom! Menjen! Kihagyja! Zoom! Gól! Közeli zoom! Mi van? Jó, hát tudom, hogy szeresd, de azért ennyire. Hú! Mit csináltál vele? Még egyszer el kell szervezni. Nem tudom, de csúnya vagy. Zoom, azért natura, extra zoom. De egész. Fekérek meg a szar. Rá! Ez köcsög. De csúny.
De Bence magadat is vegyed meg. Vettem már. Vettem. Hogy natural zoom vele. Gyors, Csabi. Jézus Mária! Milyen pofája van! Nézd, mint egy nagy csuka! Jó. Az túl sok. Már nem bírja a telefon, nem? Le fog fagyni, Bence, állíts meg! Már nem bírja. Ott a... Én lökörem. Ne legyen! Hát Csabi, ellopják! Interneten keresztül! Interneten keresztül. Ellopják! Ellopják! Elveszik a jelszót! Járvány. Ja. Hát ez szép, na annyi. Nem veszed fel! Ott van egy bukós isat. Nincs ott. Ott nincsen semmi. Ne fétsed. Ezt kivágod. Ezeket Kivágod! én ütöttem ki. Bence. Úgyse hal. Ha ki tudja. Ha. Nem tudom, Dávid, mi hülyék vagyunk. Harmadik. Én biztos. Te mondod. Én biztos. Jó. Cső!